Abelardo robbant ki, de hogy? Luis Enrique hosszú. Le Guen már figyel. Fournier. Sergi. De la Peña. Sergi megy a jobb szélső helyén. Helyette Luis Enrique. Ronaldo gólhelyzetben hosszan tolja meg. 11-es. Gotti. Ő volt szabálytalan. Nem vette át igazán jól a labdát Ronaldo, de utolérte volna, ha Gotti lába nem nyúl közbe. Nézzük meg még egyszer. Íme elkésett. Elkésett Gotti. Az addig hibátlanul játszó francia összehozott egy büntetőt. Jogos. A sértett Ronaldo készülődik majd. Íme pedig Gotti, aki tavaly a kegydöntőn győztes gólt lőtt. Ronaldo a hétvégén kihagyott a Real Madrid ellen egy büntetőt. Most belőtte. Ronaldo góljával vezet a Barcelona a 38. percben. Tombol a katalán tábor. Megvárja, míg Lama eldől és a helyére, középre. Szegény Gotti. Tavaly őt ünnepelték egy gól után. Persze nem lefutott még a dolog.